Középről a székeket, ahogy szoktuk, padokat, és hogy tudja meg De maradok. van egy hiány. Olyan volt már, hogy valami konfliktus volt az osztályban, és azért így abba hagytátok a tanulást, és egyszer leültetek és megbeszéltétek? Igen, volt olyan. Mi az, amire azt mondtad, hogy na tényleg ez már olyan, hogy ettől meg kell állítani az órát? Amiket ők hoztak magukkal órákról, hogy előző órákon történt valami például velük, és akkor, hogy ott nem zárult le, ott jó, ennyi, beszéljetek van az osztályfőnökötökkel, és akkor ők ezt hozták, és akkor beszéljük. Mert ugye nem várjuk meg a hétfőt, mert ez olyan, mint hogy egy hét múlva adnék valakinek egy pofont valami miatt, akkor most. Jöttetek, most van a probléma, és akkor most beszéljük. Testnevelés során, amikor szabadabbak, akkor jobban kijönnek, mint egy matematika órán. Ugye amikor ott dolgozik folyamatosan. Tehát ott ritkán jön az ilyen típusú konfliktus ki, mint a testnevelés során, hogy amikor csoportokba megy, aki kivel játszik, kivel akar párba, kivel nem. Testnevelés órán, amikor a gyerekek játék közben kirohantak, az egyik csoport, hogy ők nem hajlandók megsírva, akkor muszáj volt megállítani, és akkor próbáltuk tisztázni. Először csak úgy, ahogy eszünkbe jutott, aztán tudatosan. Kibeszéltetni a gyerekeket, körbeültünk, ahogy láttuk ezt nagyon sok dolgot videókról, meg ahogy velünk néha azért csinálták képzéseken. Nem jellemző az, hogy el akarnak beszélni órát. Viszont már arra rájöttek 5-es korukban, hogy akkortól kezdve én azt mondtam, hogy így nem lehet tanítani, ahogy ti itt amilyen állapotban vagytok, úgyhogy akkor egy matematika óra nem a világ, vagy behozzuk, beszéljünk meg, így nem mehetünk tovább. És miért nem mehetett itt tovább? Hát a gyerekben benne van a feszültség végig, és akkor nem tud koncentrálni, nem tud figyelni, magával van elfogadva, nem azzal, ami iskolában történik vele. Tehát az csak ez, és lehet, hogy még éleződik, még rosszabb lesz. És mi történt, amikor így megállítottad az órát? Hát megbeszéltük, hogy mi az, ami probléma nekik, és próbáltuk a magunk módján tisztázni. De tényleg az, hogy nem maradtak fenn ezekre a dolgok, nem meg lettek beszélve is. Nem volt az, hogy ott maradt valami megbeszéletlenül, ami senkinek sem volt jó, és valamilyen hosszabb konfliktust okozott volna, hanem tényleg megbeszéltük, és utána el is lett felejtve. Nagyon jól működött, élvezték a gyerekek, hogy először elmondhatják azt, hogy mi baj a másikkal. És akkor a másik meg meghallgatta, próbáltuk finomítani, és tudomásul venni, hát persze haragudhat rá, meg oka van neki, de akkor dolgozzunk azon, hogy legyen ez egy jó osztály, mert ha 4 éven keresztül így fogtok veszekedni, ez tragédia lesz számotokra is, meg rátok tudjuk kényszeríteni, hogy csend legyen órán, de nektek ez egy szenvedés lesz, és elkezdtük így építeni a kapcsolatokat egymással, és azt hiszem, hogy nagyon jól sikerült. Olyan jól sikerült, hogy már a 8. osztály elején már akár a tanárok ellen is összezártak, összefogtak. Hogy érzed, hogy ez mennyire hasznos, hogy ők beszélnek azért? Nagyon nagy igény van a gyerekeknek arra, hogy elmondják a problémáikat, mint ahogy érezzük, hogy a tananyag, hogy pedagógusként bemegyünk, és ha nem vagyunk osztályfőnökök, csak mondjuk így leadjuk az órát, és igen, legyen meg a tanmenet, amit előír. De én úgy érzem, hogy a gyerekeknek hatalmas nagy szüksége van arra, hogy valaki meghallgassa őket. Hiába van vége az órának, de megmarad ez az oldott és kötetlen beszélgetés a szünetekben is. Nem csak órán mondják el a problémát, hanem mondjuk megkeres a szünetben, amikor ügyeletes vagyok. És megkér arra, hogy akkor most beszéljünk meg egy ilyen konfliktus, hogy én miben tudok segíteni, akár egy másik kollégával szemben. Nagyon jól tudja tényleg építeni. Szóval én nem hittem el, hogy ennyire tudja a közösséget építeni ezek a játékok, de tényleg most is, hogy mindenkinek ha van ötlete elmondja, és közösen kitalálunk valamit. És hogy ez tényleg hétköznapi értelemben is jó lehet, hogy egy gondot közösen meg tudunk oldani. Úgy szerintem azóta van, hogy tényleg normálisak vagyunk, igen. És hogy nem klikkesedünk annyira. Nyilván jó, néha vannak korszakok, de amúgy mindenki jobban, mindenki az osztályban. Az, hogy a fiúk lányok nem annyira, de amúgy meg vagyunk. Szerintem már észre se vesszük, csak hogy így kezdjük így jobban megérteni az érzéseket, meg én jobban el tudom magam fogadni, már hogy milyen vagyok.